Nekem volt fogszabályzóm 13 éves korom környékén, de hát az nem annyira sikerült. Már akkor sem volt tökéletes, de utána még jobban összetorlódott, ugye bölcsességfogak, ismerjük a dolgot, és főként alul nagyon-nagyon zavart, és ahogy egyre többet láttam magam viszont videókban, meg fotókon, egyre kevésbé tudtam magam meggyőzni arról, hogy úgyse látszik az alsó fogsom, és én ezt már régebb óta szerettem volna, és végül, hát talán ez volt az, hogy már tényleg annyira sokszor csak ezt láttam, hogy úgy döntöttem, hogy akkor ideje ezt újra elkezdeni. Két félelmem volt, az egyik, hogy húzni kell még fogat, mert nekem már annó húztak egyet-egyet, fönt és lent, ami tök jó. És attól féltem, hogy tehát egyszer lehetetlennek tűnt az, hogy ezt a sűrű, nem tudom mi a szakkifejezés, de hogy ahogy állnak a fogaim, az húzás nélkül megoldható legyen, hogy szép fogsorom legyen. A másik félelmem pedig az volt, hogy nagyon sokáig fog tartani, és sok-sok évig a fogamon lesz. Ugye ne? Már tudom, hogy nem. Júniusban tették fel, tavaly, föntre is és lentre is, és fönt kevesebb, mint fél év után már le is került. Ott nagyon picit kellett csak korrigálni azért, hogy az alsó fogsorom majd elférjen. Úgyhogy hát az alsót azt nem tudom, de már nagyon jól állunk egyébként szerintem. Igazából amivel a legnagyobb szenvedésünk van mindkettőnknek, az pont az, amit elrontottak annó. Nekem sosem volt ilyen nagyon nagy fogorvos parám, de azért úgy bennem volt az, ami mindenkiben, hogy hát azért fogorvoshoz menni az nem jó. De még ehhez képest is hatalmas pozitív csalódás volt, a Dóri is, a többi lány is, meg az egész környezet, szóval tényleg abszolút olyan, mintha egy ilyen szóval egy barátságos helyre érkezik itt az ember, nem pedig egy fogorvosi rendelőbe. Aztán közben valamit csinálnak az ember szájába, szóval egy kicsit az is megvan, de szerintem én ilyennel még nem találkoztam. Hát amikor a felső fogszabályzóm lekerült, az nagyon jó volt. Akkor, hát nyilván az a beszédben is, tehát most az alsó az már igazából annyira nem zavar, de azért a felső fogszabályzóval ugye újra meg kell tanulni beszélni, hogy ne akadjon fenn az embernek a szája minden szó után. Úgyhogy az önmagában is nagyon nagy öröm volt. Ugye ott olyan nagy változás nem volt, de egyébként látványosabb volt, mint amire számítottam.